Megfogtam, és elkészült a kaffé. Hát szép jó reggelt. Hát sziasztok! Jó reggelt! Aludtunk vagy több mint 7 órát. Mert hogy 7-kor magunktól megébredtünk, hiába nem állítottuk be az ébresztőnket, mert hát akkor szólni szokott a telefonos ébresztő, és a cica is jelentkezni szokott a mi valójáért. Hát az lehet, hogy most is jelentkezett, csak kicsit messze. Igen, csak most nincs itt velünk, de mi mégis felébredtünk, és közben már Zoli meg is csinálta a kávékat. És hát itt vagyunk a konyhánkban. Igen, hát még a jó nagy rumli, meg az ablak az továbbra is zseniális, csak kivirágzott a környék egy kicsit. Igen, tehát itt, amikor minden száraz, már ahol jöttünk keresztül, ugye a Róma meg környéke, meg Budapest és környéke, tiszta száraz volt, hát itt most látjátok, hogy mennyire harsogóan zöld. Ennek a fának, szegénynek van egy kis problémája. Igen, az más, az valami, az aknázó moly, biztos itt is megtámadta, az sajnos mindenhol. A kútból továbbra is hatalmas erővel folyik a víz, tehát azt hittük, hogy csak csordogálni fog, de nem. Hát ennél nagyobb baj sose legyen. Úgyhogy már meg is töltöttük a vizes palackjainkat, és van már belőle egy pár, és ott a kis mosdót állunk, azt is megtöltöttem tiszta vízzel, tudunk kezet mosni, ilyesmi. Ja, na, hát akkor kávéztunk. Még van útközbenről ebből a mandulás, nem tudom micsodából, azt lehet hozzá rágítsálni. Igen, ezt még megesszük, meg van csoki, meg van még egy kis parszem őszi barack, sárga barack. Hát csak akkora, mint egy őszi barack lenne. Igen, szép mérete. nagyok. Szép nagyok, ezt még vettük Rómába. Viszont finom lédús. Na, nagyon finom. Nyom. Na, akkor jó reggelt. Lit. Na itt a kút. Leszereltem róla ezt a slag véget. Mert ez a slag így kígyózik, és átkígyózik az alattunk levő. Szóval az alattunk levő szőlősbe. Elrakta. Ja. Szőlősként öntözünk. De most letesztem, hogy legyen egy kis vízünk, és nézzétek meg, hogy folyik el így nyár közepén belőle. Ahol minden tiszta asszály szokott lenni máshol. De szép kék. Őt meg fogjuk majd határozni, mert ő az nem olyan megszokott növény nálunk, ez biztos. A zsályák elvirágoztak. Meg ott a hegyek. Igen, a szőlő az látszik, hogy lógatja a levelét egyébként, mert itt ez nem nagyon kapott vizet, az biztos. Szóval az látszik, hogy nagyon rég volt eső. Tekintve, hogy az üvegpohár. Majd nem használok most mosogatószert, hanem azt a technikát választom, hogy rögtön elmosom. Én se szoktam más csinálni, bocsánat, egy ilyen legény módszer tudom. Gyere nyugodtan, drága, nem kell ezért. Szóval nagyon kell fogni a poharat. Véletlenül ki ne pusztanjon a kezemből. De kék az ég most. Jó lesz. Akkor visszaszerelhetem a csapot. Hát visszaszerelheted, hogy hadd kapjon a szőlő tovább. No, itt látszik, hogy hogyan osztják ketté a Sagittario folyását. Ott van az a kis gát a kép közepénél. Ott ugye a víz át van terelve erre az oldalsó, jobb oldali kis csatornába, ez megy a vízerőműbe, ami lejjebb van. És ha olyan nagy vízhozam lenne, hogy itt már nem fér be, akkor ugye még itt át tud folyni a baloldali egyelőre üres csatornába, ahol egyébként természetes módon is lehetne vizet engedni. Az pedig itt ezen a kis csatornán keresztül ott belefolyik, itt a hidacska túloldalán a eredeti
Sagittario mederbe, tehát itt van így ketté osztva a víz, hogy jusson az erőműnek is, meg jusson a folyónak is. Szóval ugye ott van azon az oldal, csak hogy belenyúlni, ez az előbb mutatott kis elosztó, itt egy orsi, itt a hidacska, és egyébként a Sagittario meder az meg itt van, itt a hidacska alatt, és az a túlfolyó, ami abból a félre vezetett ágon meg van csinálva, ebbe folyik bele. De hát most éppen nem folyik túl, de na menjünk tovább. Na hát szóval arra megyünk. Milyen kis mosolygós ez a kerekesszékes kolléga. Na hát szóval itt tanakodnak macilaciék a Organico szemetesnél, tehát ez egy olyan zárható fedelű szemetes, ami azért ilyen, hogy a macik azok ne szedjék ki belőle a cuccot. Tehát ez egy ilyen macivédő történet, mert ugye nekik nem jó, ha megesznek bármit, úgyhogy így védik errefelé a mackókat. Igen, és akkor itt alá kell nyúlni, kitekerni a gombot, és akkor nyílik ki a tartó. Mackó koma ezt nem tudja megtenni geometriai okokból, már okosnak okosak a macik, de a mancsuk az nagy. És ugye rajta is van, hogy ebbe csak szekpót lehet bedobni, azaz mindenféle egyéb nem organikost, de hát ami elbomlik, az maci védetten megy, ami meg nem, az így. És a házak ott fent. Az öreg tölgyfa. Meg a kis barátja. Nincs is jobb egy meleg nyári napon, mint egy tölgyfa árnyékában hűsölni. Hát igen. És úgy, hogy hallgatod közben a patak csobogását. Meg a madarakat. Meg a madarak énekét. És lóbálhatsz a kezedbe egy WC papírt. Bocsánat, az nem semmi. Hát ezen be lehetne fűzni a hajókötelet. Ezen igen, még a teve is áthalad majdnem. De csak ha egy pupu. Igen. De él. Vannak száraz ágai már. Hát az alsó ágak igen, de a felsők azok minden fajt szokta, hogy az alsó ágakat. Ez egy élő fűszfa. És bele akarsz kötni? Még az élő fűszfába is. És ott meg házak vannak fent. Ja, és ez meg egy tök jó játék, most csak. Mondd már milyen játék ez a... Tudod, amikor kipörgeted, hogy jobb kéz, bal láb, és akkor mire kell tenni a... Mancsodat. Igen, most nem jut eszembe A farkas helyére rakod, vagy igen. valami zergeszerű szerintem. Meg van ott mackó is, ő lesz a sárga. Igen, szarvas, farkas, medve. Meg egy másik páros újú patás.
Rá van írva mindegyikre elvileg. Az a cservó, a szarvas, az orszma, a medve, a csingiále, az nem tudom. Sajnos, ezt majd megnézem, és a lupo a farkas. Na hát, majd megfejtjük. Ugyan vasárnap volt, de felszaladtunk a boltba, hogy hát ha van még valami. Hát ilyenkor azért nem olyan nagy a választék, de bőven találtunk valami kedvünkre valót. Szerethetni. Egyébként már nem is így szokták csomagolni. Mert itt ugye úgy csomagolt, hogy levágta, papíron megmért, és utána terítette le ezzel, és fölgöngyölte nálunk. Nem így szokták, hanem csak belecsapják a papírba, amin belül van egy ilyen nylon. Igen. Így viszont ugye nem ér össze akkor a áru semmivel. Igen. Praktikusabbnak tűnik. Na szóval prosciutto cotto, ez egy szalámi, egy házi szalámi, házi kenyér, kicsit organikusan vágva, egy kis késem van, és egy pecorino sajt, érlelt pecorino, ha jól látom. Igen. Úgyhogy ez lesz most az ebédünk. No hát szeretném kideríteni, hogy ez hova megy. Úgyhogy, mert itt ugye van egy lefolyó cső, ez nagyon jó, hogy van, csak
Te voltunk egy ilyen zsákkal, de úgy néz ki, hogy még a üze is benne van, a tömítőgyűrű. Úgyhogy most én leszaladok a főszintre, mert ott van egy tippem, hogy hol fog kifolyni. És akkor ide kéne, hát a fene se tudja, mi lesz benne, valahogy leönteni a vizet. Na? Hallottad? A közcsatornánál viszont hallottuk a hangokat, ahogy lefolyt a víz. Úgyhogy ezek szerint rá vagyunk kötve a csatornára. Hát, ez kérem, itt a ház alatti barlang. Na hát itt van egy ilyen szép kis szatyor, ezt ott lent találtam a barlangnak a mélyén. És főcipeltem itt az Orsinak, hogy hát ha valami értékes kincs. Úgyhogy most bontsuk ki együtt, hogy mégis mi ez, bár gyanítható a tetején, hogy valami eszáig van benne, de Igen, hát azért már bele lesz. szét van szakadva, mert alig tudtam főhozni. Na gyere, közelebb ezt meg kell mutatni, szerintem. Aha, Meg a különböző méretű tányérok vannak. semmi, hogy nem benne. törtek el nagyon. Még ilyen egy-kettő van csorba, látod itt egy kicsit, de hát ez ugye régi. De nézd meg milyen mintás. Azt közelítsünk ott egy mintára. Ugye ez most kézzel festette, vagy nyomott? Fene se tudja. Azt nem tudom, de jól néz ki. Szép. Azt a... Hát innentől közben nem műanyag tányérból leszünk, kedves. Úgy látszik. Van belőle egy pár, tehát hogyha van is csorba Igen, közöttük egy, nagyobbakat is. az ugyanez a minta, Ugyanez a ráadásul ez egy készlet. Ez egy készlet, igen, mert ez itt egy 2, 4, 6, 8, 10, 11 darab, ha jól számolom. Na, hát A pedig kis szám. tányér. Úgyhogy ez valószínűleg 12 darabos lehetett valamikor, mert 11 Hát darab. igen, csak kérdés, hogy mi van még benne, hogy mély tányér, Akkor meg... itt egy legén egy 12 darab ilyen nagy. Aha, kolapos tányérok gyakorlatilag. Igen. Na, abban van egy-kettő, amit ilyen nagyon csorba, és van egyet, amit látok. Hát mindegy, majd szét kéne szedni, hogy mennyi épp van, De- és akkor Igen. ezek azért, Na, várj, akkor, ezt ha már látom. itt vannak, akkor értékesnek tekintsük őket. Így. Akkor ez itt az lapos Mondjuk egy tányér szekció. 3-4 darab épp darab csak kijön belőle. Azt mondom, persze. Meg ha kicsit csorba a széle, még az se olyan nagy katasztrófa. Van egy... Na és van 4 tányér. Hoppácska. Abból van 6 Hát darab. igen, azok is csorbák De egy igen, kicsit. abból van egy, ami nagyon, Ó. vagy 2, ami Aha. nagyon csorba. Várjál, mert ezt most pont nem mutatta. Igen, hát az ott ki van csorbulva, de... De amúgy meg... Hát amúgy figyelj, meg ha van csak párat benne. találunk, Aha. akkor is. De a kis tányérok azok egész szépek. Nagy tányérból is van egy jó pár, ami... Na hát. Akkor, De tetszik. akkor ezt bányáztam neked, drága. Köszönöm szépen. Szívesen.
Na, az mi a... Siker! Várjál. Na? Vegyészszaglás, úgy. Vegyészesen. Alkohol illata van. Hát én is valami bornak, ilyen óbor illata van az a víz. Hű. Hát ennek nem olyan szép a színe. És meg az egészet, hogy valami seprű biztos van az alján. Aha. Olyan... Hát... Olyan barnás inkább. De abszolút vörös bor illatú. Igen, az illata az vörösbor, de a színe az nem túl biztató. Hát ez valami lőré kategória, ezt Bocsi, nyilván de nem fogjuk ezt meginni. Nem fogjuk meginni, igen. De az üveg az jó pofa, és ezt elrakhatjuk. Aztán Mementóként. Na, egy kis pacsi. Finom ilyen lencsés egytál étel. Tettünk bele egy kis tésztát, de egyébként ez ilyen... Hát ilyen knorros. Zacsis. Zacsis, úgyhogy csak forró víz kell hozzá, meg mondom, egy kis tésztát, ilyen kis csipetkét raktunk bele. Az viszont valami helyi tésztácska. Meg hát a Igen. orvos is. Na hát akkor jó étvágyat magunknak. És ha tetszett, akkor lájkoljátok, Ha esetleg komment van, akkor ott lehet kommentelni. megcsengő gombot nyomni. Hogy el ne feledkezzetek a következő epizód Epizód. megjelenéséről.